Bízz. Ne mint egy szép mondatban, amit akkor ismételgetünk, amikor minden rendben van, hanem mint bátor döntésben akkor, amikor semmi sem tűnik érthetőnek. Bízz, amikor a belső zaj elnyomja a válaszokat, amikor a fáradtság nehezebb, mint a remény, és amikor a mellkasodban harag gyűlik, mert túl sokat adtál, és kevesebbet kaptál, mint amit megérdemeltél. Bízz, mert éppen most, különösen most, valami mélyen a javadra rendeződik újra. Nem vagy összetörve. Folyamatban vagy. Nem vagy elveszve. Újra hangolódsz. Az élet nem tévedett veled kapcsolatban, még ha most úgy is érzed. Egyes szakaszok összeomlanak, mert már nem képesek megtartani azt a verziódat, amelyet magad mögött hadsz. Egyes kapcsolatok megszakadnak, mert nem tudták kísérni a csendben érlelődő növekedést. És ez fáj. Fáj haraggal, frusztrációval, égető igazságtalanságérzéssel. De ez a fájdalom nem büntetés. Ez súrlódás. Annak jele, hogy valami régi leválik, hogy helyet adjon valami igazibbnak. Bízz akkor is, amikor dühös vagy az életre. Nincs szükséged erőltetett hálára vagy mesterséges nyugalomra. Az igazi bizalom nem tökéletes békét követel, hanem őszinteséget. Bízhatsz akkor is, amikor belül kiabálsz. Bízhatsz akkor is, amikor kimerültségtől sírsz. Bízhatsz akkor is, amikor kételkedsz. A bizalom nem az érzések tagadása, hanem annak eldöntése, hogy nem adod át magad a reménytelenségnek. Van egy rend, amely nem látható, amikor a vihar közepén állsz. Onnan csak a káoszt, az irányítás elvesztését, mindennek a szétesését érzed. De nem minden, ami szétesik, pusztul el. Néha újra rendeződik. Néha újra hangolódik. Néha felszabadul olyan struktúrák alól, amelyeknek már nincs értelmük. Az élet nem rögtönöz veled. Még ha véletlenszerűnek tűnik is, egy mély intelligencia igazítja a darabokat azon túl, amit az elméd most képes felfogni. Túléltél olyan pillanatokat, amelyekről azt hitted, örökre összetörnek. Átmentél hosszú éjszakákon, kényelmetlen csendeken, nehéz döntéseken. Megtanultál elengedni anélkül, hogy akartad volna, haladni garanciák nélkül, tovább menni fáradt szíddel. Ez nem gyengévé tett. Valódivá tett. Tudatosabbá. Őszintébbé önmagaddal. És ez a tanulás nem vészel, beépül. Bízz abban, hogy semmi, amit átéltél, nem volt hiába való. Minden csalódás élesítette a látásodat. Minden bukás arra kényszerített, hogy maszkok nélkül lásd magad. Minden határ megmutatta, hol kezdődsz te. Még a haragnak is van szerepe. Megmutatja, mit nem vagy többé hajlandó eltűrni. Visszahozza a méltóságodat. Emlékeztet az értékedre, amikor mások megfeledkeztek róla. Nem minden rendeződik gyorsan. Nem minden válik azonnal világossá. Vannak folyamatok, amelyek időt igényelnek, mert mély rétegeket érintenek. A türelmetlenség látható eredményeket akar. Az élet először a láthatatlanban dolgozik. Miközben azt érzed, hogy elakadtál, valami a háttérben igazodik. Miközben kételkedsz magadban, valami felkészít arra, amit el kell majd bírnod. Miközben azt hiszed, visszalépsz, perspektívát nyersz. Bízz a saját ritmusodban. Nem késtél el. Nem vagy lemaradva. Nem hiányzik semmi lényeges. Pontosan ott vagy, ahol lent kell, hogy megtanuld azt, amiről még nem tudtad, hogy meg kell tanulnod. Az összehasonlítás torzítja az utat. Minden folyamat egyedi, mert minden tudat egyedi. Ami másoknak gyors volt, az neked mély. És a mély valóban átalakít. Van benned egy erő, amely a legsötétebb pillanatokban sem hunyt ki. Valami benned tovább lélegzett, figyelt, jelre várt. Ez az erő nem naív. Ellenálló. Bölcs. Az a részed, amely tudja, hogy itt nem ér véget semmi. Amely érzi, hogy előtted valami összhangban lévőbb vár, még ha nem is tudod, mikor és hogyan. Bízz abban, hogy a bezárt ajtók nem büntetések voltak. Szükséges kerülőutak voltak.
Nem minden vágyad volt összhangban azzal, akivé váltál. Egyes lehetőségek azért tűntek el, mert kicsiben tartottak volna. Egyes emberek azért távolodtak el, mert nem tudták volna kísérni a növekedésedet anélkül, hogy szabotálták volna. Most fájhat, de idővel felismered a védelmet ezekben a veszteségekben. Engedd meg magadnak, hogy érezd a haragot anélkül, hogy benne élnél. A harag energia. 10. Használd határok kijelölésére, nemetmondásra, az irány új redefiniálására. Ne alakítsd önutálattá vagy tartós nehezteléssé. A meghallgatott harag tisztasággá válik. A tisztaság pedig rend. Bízz a testedben is. Amikor kimerült vagy, pihenést kér. Amikor nyugtalan vagy, változást jelez. Amikor megkönnyebbülsz valami elengedése után, megerősíti, hogy szükséges volt. Hallgassa mentális zajon túlra. Van egy belső intelligencia, amely nem téved. Nem kell mindent tudnod ahhoz, hogy tovább lépi. Elég megtenned a következő őszinte lépést. Nem a tökéletest, nem a véglegest. Azt, amelyet ma meg tudsz tenni. Az élet nem egyszerre rendeződik. Lépésről lépésre, döntésről döntésre, lélegzetről lélegzetre. Minden apró összhang számít. Bízz abban, hogy egy összehangoltabb, méltóbb, hitelesebb életet érdemelsz. Nem kérsz túl sokat. Az alapokra emlékszel. Tisztelet, nyugalom, értelem, igazság. Ha a jelenlegi életed ezt nem tükrözi, az nem kudarc, hanem ébredés. Lesznek pillanatok, amikor fel akarod adni. Nem azért, mert gyenge vagy, hanem mert elfáradtál az áramlás nélküli harcban. Ezekben a pillanatokban a pihenés is bizalom. A nyomás elengedése is bizalom. Nem minden oldódik meg erőltetéssel. Van, ami akkor oldódik, amikor abba hagyod az erőltetést. Bízz abban, hogy az üresség, amit érzel, nem hiány, hanem tér. Tér új választásoknak. Új létmódoknak. Kevésbé reaktív, önmagadhoz hű identitásnak. Az üresség ijesztő, mert nincs ismert formája, de termékeny. Minden újnak tiszta térre van szüksége a megszületéshez. Ne áruld el magad az egyedülléttől való félelem miatt. Ne zsugorodj, hogy beleférj. Ne hallgattasd el az intuíciódat a konfliktusok elkerüléséért. Minden alkalommal, amikor önmagadhoz hű maradsz, még ha fáj is, erősödik a belső rend. És amikor a belső rend megszilárdul, a külső világ válaszolni kezd. Bízz abban, hogy ami érkezik, megköveteli azt a verziódat, amelyet most építesz. Ezért ilyen megterhelő ez a folyamat. Ezért kér több tudatosságot, több őszinteséget, több bátorságot. Ez nem büntetés. Ez edzés. Felkészülés. Összehangolódás. Semmi nincs elönd, még ha úgy is tűnik. Az élet nem azért szövetkezik, hogy elpusztítson, hanem hogy felébresszen. Néha gyengéden. Néha mindent megrázva. De mindig a tágulás szándékával. Lélegezz. Térj vissza a középpontodba. Emlékezz, ki voltál, mielőtt ennyire kételkedni kezdtél magadban. Emlékezz a képességedre, hogy felállj, tanulj, újra teremtsd magad. Ez az erő nem tűnt el. Csak arra várt, hogy ne kívül keresd, hanem újra felismerd magadban. Bízz. Nem azért, mert minden világos, hanem mert növekedsz. Bízz. Nem azért, mert nem fáj, hanem mert a fájdalom végzi a dolgát. Bízz. Mert még ha most nem is látod, minden a javadra rendeződik. Még az is, ami ma zavar, dühít vagy kizökkent. Ha ez az üzenet rezonál veled, lájkold a videót, iratkozz fel a csatornára, és írd meg kommentben, életed mely területén tanulsz most bízni.